úgy, hogy előtte a Kecskemét 11-est is hibázott, Licingi révén Tarabay ellen szabálytalankodtak, aztán pedig itt is egy öngól Vaskótól, ez már kevésbé egy kikényszerített hiba. Hát nem, itt egyértelműen Vaskónak belenyúlt egy ebbeadásba, ami nem lehet tudni, ugye, hogy ez paksi játékosok ment volna el, vagy mögötte volt még egy védőtárs. Picit azt figyeltem itt az elrugás pillanatában, a támadás indításnál Vaskó befelé mutogatott, hogy hova helyezkedjenek a védők, és szerintem nem volt elég koncentrált. Amikor visszanézett a támadáshoz, akkor szerintem egy nagyon rossz ütemű reflex belépés volt a részéről. Egy másik kihagyott 11-es Simontól, itt Tarabay ezúttal nem az áldozat, hanem a vétkes fél volt. A 90. percben pedig sikerült az egyenlítés a Kecskemétnek, méghozzá egy szenzációs szabadrugásból, a Pekár csavart a jobb felső sarokba védhetetlenül. Igen, hát összességében, ahogy a meccsről amennyit mi tudunk, ugye, mivel egy időben volt, hogy azért reálisnak érezném én ezt a döntetlent, azzal együtt, hogy a Paksira biztos, hogy nagyon bosszankodnak, hiszen ők 1-0-nál kihagyták